Kedves hallgatók, egészségpercek következnek itt a Rádió Toppon. Mai adásunk vendége Kovács Krisztián, a Kazincbarcikai Kórház fizioterápia szakmai vezetője. Üdvözlöm a hallgatókat, Kovács Krisztián gyógytornász vagyok, én 2006 óta dolgozom a kórházban, 2015. szeptember óta vezetem a központi fizioterápiás osztályt, én vezető gyógytornász, idén májustól van egy új osztályvezető főorvosom, dr. Kuhn Renáta, akivel együtt irányítjuk az osztály működését. Az osztály az 2013 őszén alakult, amikor integrálták a járóbeteg ellátás fizioterápiás részlegét, valamint a mozgásszervi rehabilitáció fizioterápiás részlegét is, mint központi fizioterápia működünk azóta. Az így létrejött osztályon jelenleg 8 fő gyógytornász, 7 fő fizioterápiás szakaszisztens, 5 fő gyógymasszőr és 1 ergoterapeuta dolgozik, aki a kórház járó és fekvőbeteg ellátását végzi. És mi is ez a fizioterápia vagy fizikoterápia? Igen, ez egy örök polémia. A fizioterápia az a nagy gyűjtőfogalom, ami a természet erőinek való gyógyításával, természeti energiák gyógyításával foglalkozik. Ide tartozik a nap, a víz, a klíma, mindenféle mesterségesen előállított energia, illetve a mozgás. Ezen belül van a fizikoterápia, ami egy kifejezett energiával történő gyógyítás. Ez lehet elektroterápia, masszázs, balneoterápia, ez egy kisebb rész. Az intézményben nálunk ebből 3 terület érhető el, a gyógytornai mozgásterápia, a gyógymosszás, valamint az elektroterápia. És ez a 3-as egység egymásra épül, egymás kiegészítve alkot egy komplex rehabilitációs ellátást, és így lehet a betegeket megfelelően kezelni. Kiket látnak el? Ellátási területünk az ambulanter formában a kórház járóbeteg ellátási területét fedi le, fekvőbeteg formában pedig a mozgásszervi rehabilitációs osztálynak vagyunk egy illetve ott képezzük a gerinc részét, az ottani ellátásnak, valamint ugyanúgy a többi fekvőbeteg ellátási osztálynak is nyújtunk segítséget, hogyha igénylik. Kiknek tudnak segíteni? Igen. Ha röviden szeretnék erre válaszolni, akkor mindenkinek tudunk. Ugye maga a rehabilitáció az a kialakult funkcióveszteségeknek a helyreállítását, pótlását jelenti, aminek a fizioterápia egy szerves részét képezi. Hogyha röviden akarnám összefoglalni a tevékenységüket, akkor fájdalmat csillapítunk, mozgáspályákat állítunk helyre, izomerőt építünk, illetve egyéni problémáknak megfelelően tudunk egyensúlyt, stabilitást, önellátást fejleszteni, attól függ, kinek mi a problémája. De a gyógytorna és a mozgásterápia, ami a legfőbb alapja a fizioterápiás ellátásoknak, nagyon nagy jelentős szerepe van, jelentős részét képezi a prevenciónak is. Ugye nem kell beszélnem a rossz tartásról, az elhízásról, mozgásszegény életmódról. Hogy kiknek tudunk segíteni? Igazából tehát mindenkinek. Gyakorlatilag mindenki az élete folyamán egyszer legalább megfordul nálunk. Így az orvosi medicinának szinte bármelyik területéről bele lehet vonni. Lehet az a gyerekellátás esetében, hogy a szülés körül történt valamilyen behatás, és emiatt adódnak esetleg problémák, akkor azt lehet kezelni. A manapság a fiatal populációnak szinte népbetegségnek számító gerincfertőzés kezelésének. Itt egy speciális ellátási forma, ami nálunk van, az a SROT torna, ami kifejezetten erre van. A degeneratív artrózisos kórképekben szenvedőknek itt vagy akár a preventív jelleggel a kicsit a fájdalomcsillapítás, mozgáspálya fenntartás, vagy már a kifejezett műtétek utáni protetizálást követő állapotoknál a helyreállítás, mindenféle traumás eredetű betegségeknél, legyen az akár műtéti vagy konzervatív kezelés, neurológiai kórképekben, ugye szintén egy másik nagy terület az a stroke, agykatasztrófák következtében kialakult bénulások, ahol szintén nagy jelentősége van a fizioterápiának, vagy a másik népbetegség a derékfájdalom lumbágó, ahol egy másik speciális módszer, a McKenzie módszer, ami nagyon jól alkalmazható és nagyon hatékonyan is alkalmazzuk a mind a járóbeteg, mind a fekvőbeteg ellátás folyamán, vagy ahogy Kis Levente doktor említette a előző adásban, a kardiológiai rehabilitáció, amik szintén jelentős részét adjuk. Ugyanúgy, ahogy a hospice ellátásba is be tudunk kapcsolódni, ott is dolgozunk, segítve az ottani betegek állapotának a fenntartását, ellátását. De hogyha szükség van, akkor akár nőgyógyászati, szülészeti vagy pszichiátriai vonalon is tudunk az osztályon vagy a kórházba tevékenykedni. Kedves top hallgatók, zenélünk egy kicsit, majd folytatjuk az Egészségpercek című műsorunkat. Kedves hallgatók, folytatjuk a beszélgetést Kovács Krisztián gyógytornásszal, aki többek között arra a kérdésemre válaszol, hogy milyen speciális ellátási formák vannak az osztályon. A speciális ellátási formák leginkább a járóbeteg ellátásban valósulnak meg nálunk. Mint említettem, van ez a SROT torna, ami a fiatalok gerincfertőzésével foglalkozik. Létezik a McKenzie torna nálunk, a nyaki és ágyéki szakaszra, ami egy nyaki fájdalmak, porckorong sérves esetekben nagyon hatékony módszer. Gyerektornával foglalkozunk, így a teljesen kis csecsemők korai fejlesztésétől kezdve a kisgyerekek tartásjavító tornáján át bárminemű gyerektornával. Lesz majd egy dévényes kolléganőnk, aki most végzi a tanfolyamot, ő a dévénytornát fogja csinálni,
2001-ben, durván egy év múlva fog végezni. Van ergoterapeuták, ők is szerepeltek már önöknél, az is egy külön speciális forma, amit ambulanter formában is igénybe lehet venni, illetve a fizikoterápián belül, az elektroterápiánál van a lökéshullám kezelés, amivel szintén hatékonyan lehet bizonyos dolgokat kezelni. És hogyan lehet bejutni az osztályra? A járóbeteg részre beutalót szükséges, amit vagy a háziorvos, vagy egy szakorvos állít ki, ahol pontosan megjelölik, hogy milyen kezeléseket, milyen területre és hány darabba számban kérnek. Ez alapján egy időpontot egyeztetünk a beteggel, ahol próbáljuk összehozni, hogy a kezelések egy napon viszonylag egymáshoz közeli időben, kevés várakozási idővel történjenek. Van vagyunk, akik külön munkát végeznek, hogy milyen mozgásformákat ajánl nekik, hogy akár napközben mit csináljanak, hogy ne legyenek problémáik. Hát az ülőmunkánál a legfőbb kritérium, hogy ne üljünk annyit, tehát ha lehet, akkor azért óránként próbáljunk meg felállni, kicsit mozogni, sétálni, mert azzal is sokat tudunk segíteni. Nagyon sokat számít az, hogy milyen széken ülünk, milyen asztalnál, a számítógép, hogy van beállítva. A magyar munkahelyeken azért az ergonómia nem ez a szempont, amit igénybe vagy figyelembe vesznek a eszközbeszerzésnél. Fontos a széktámlának a minősége, hogy az megfelelően támaszon, megfelelő magasságú, a derék megfelelő részénél, a klaviatúra, egér beállítása, a monitor beállítása, hogy azok a felső végtagra, a nyakválvizmokra ne újra túl nagy terhet. A keringés miatt érdemes néha egy picit a lábakat megmozgatni, lábujjakat kicsit nyújtogatni, felállni fél óránként, óránként sétálni egy kicsit, illetve a rendszeres testmozgás az, ami mindenféleképpen fontos, legyen az akár egy heti egyszeri, kétszeri valamilyen forma, torna, úszás, kerékpározás, bármi. Ha már kialakult a probléma, pedig akkor úgy is várunk szeretettel mindenkit. Köszönöm szépen. Köszönöm én is. Kovács Krisztiánt és Nagy Lillát hallották, ez volt az Egészségpercek című műsorunk. Kellemes hétvégét kívánok önöknek.